És most forduljunk ahhoz az orákulumhoz, amely megjelenésében is színes, tarka és képzeletet felgyújtó ábrázolásaival a leginkább kielégíti az ember játékosság iránti igényét. Ám ez természetesen csak a felszín. A tarókártya szakrális eszköz, s lapjaiba tekintve saját állapotunk tükörképe néz vissza ránk. A logikus gondolkodás nehezen tudja elfogadni, hogy egy vaktában megkevert kártyacsomagból húzott lap reális tartalommal telítődhet. Kazanlár Emil tarófestő erre ad magyarázatot. A taró tulajdonképpen lehet jós eszköz, de lehet meditációs eszköz, ahogy Hamvas Béla is mondja. Van egy nagyon régi motto a taróhoz: én kitalállak téged, te kitalálsz engem. A taró által ki tudjuk találni egymást. Abban segít az embernek, akár meditáció szempontjából, akár jóslás szempontjából, hogy időből és térből ki tudjon helyezkedni, és az időtlen és tér nélküli valóságban próbálja meg szemlélni a saját helyzetét, és azt szerint tudjon döntéseket hozni. A múltat azért szokták vele elemezni, hogy hiteles legyen. Hogyha beletrafált a jós a múltba, akkor már elhiszik azt neki, amit a jövőről mond. De tulajdonképpen föl kell, hogy tárja az okozatát a problémáknak, és arra kell, hogy rávezesse, hogy a jóslat alanya önmagában eldöntse azt, hogy mit évő legyen. Tehát segítem a másikat abba, hogy önmagával párbeszédet folytasson, bele nem avatkozok. Arról van szó, hogy egy lap felfordítva áll előttünk, húztuk mondjuk, vagy kiraktuk, a sors a kezünkbe adta. Esetlegesen látszólag, de amikor megfordítjuk, érdekes módon, és ezért maradt fönn ilyen sokáig a műfaj, pontosan a problémánkra vonatkozó kép és jelzés és betű van rajta. Ez a csoda benne, hogy megtaláljuk azt, ami az adott kérdésre vonatkozik. A tudatalatti legalább olyan fontos a problémáink megoldásában, mint a tudatos. Nos, nem véletlen, hogy olyan nagy pszichológusok, mint Jung és követői a tarót nagyon fontosnak látják. A tudatalattinkban hordozunk őstípusokat, és ezekből nem egy darab van meg bennünk, hanem az őstípusok egész sorozata. És azonosulunk ezekkel az őstípusokkal, az archétípusokkal, attól függően, amilyen szituációban vagyunk, amilyen problémát meg kell tudnunk oldani. Ptolemaios szerint élt egy király Egyiptomban, aki pap volt, és mágus, és orvos. Ez volt Ibis Tóth Hermész, a háromszor nagy, Hermész Trismegistos. Nos, Hermésznek a sírjából szedik elő a tarót, meditálásra és jóslásra használták, királyi útnak nevezték, és tulajdonképpen az egyiptomi vallásnak volt egy része. Tehát ez egy vallási kultikus eszköz volt a hermetizmusnak. A tarót Salamon király idejébe átveszi a héber kultúra, és emberábrázolás helyett a héber ABC betűit írják rá. Azok is ugyanolyan arkangyalok tulajdonképpen a kabbala felfogása szerint, mint ahogyan az egyiptomiak tartották, hogy arkangyalok inspirálják a tarólapjait. Itt ezek az arkangyalok nem egyebek, mint a hangok, tehát a betűk, és a számok, mert mindegyik betűnek van számértéke, és minden hangnak van mágikus értéke. Ezeknek a lapoknak van egy mélyebb misztériuma, ami belőlünk áhítatott tiszteletet válthat ki, ugyanis a taró életünknek a körforgását írja le a világban, próbatételeinknek az oka, okozata, eredményei jelennek meg a taróban,
valahonnan, valahova el akarunk jutni, megpróbálunk az akadályok dacára fejlődni az életben. És a taró erről a fejlődésről szól. A taró két nagy családra oszlik, az egyik a nagy titkok, vagy ahogy mondják, a nagy arkánumok, a másik a kis titkok, vagy a kis arkánumok. A nagy titkok 22 őstípusból állnak. Tehát császár, császárnő, bolond, a csillag, a remete, a szerencsekerék. Ezek nagy vonalakban egy vázlatot nyújtanak nekünk arról, hogy mi a szituációnk, egy keresztmetszetet a helyzetünkről, aminek alapján aztán tudunk sorselemzést csinálni. A kis titkok, vagy kis arkánumok, arkánum azt jelenti, hogy egy kapu, egy boltíves kapu, amin keresztül a titok belsejébe be tudunk hatolni, a lényegbe. A kis titkok 4 családra oszlanak, a kelyhek, az érmék, a botok és a kardok. Ezek az elemeket fejezik ki, mert a kelyhek a vízelemet fejezik ki, és egyben az érzelmi problémáinkra vonatkoznak. Aztán a kardok az agresszióinkra vonatkoznak. Ez a levegő elem. Az érmék a földre, tehát az anyagi problémáinkra vonatkoznak. A botok az élet tüze. A botok az egészségre vonatkoznak. A nagy titkoknál például, hogyha a válaszutakat kapja az ember meditációba, vagy jóslásba, az mindig azt jelzi, hogy az illető életbevágó döntést kell, hogy hozzon. És nagyon nehéz döntenie, de döntenie muszáj, döntenie kell, hogy úgy mondjam, az ember döntésre ítéltetett. Tehát, és a tanácsa ennek a lapnak az, hogy válaszd a nehezebbik utat, akkor jársz jól. Minden esetben a komplikáltabb, bonyolultabb, fáradtságosabb út az igazi. Vagy például a torony. A torony a kenyértörést jelenti. Vagy a csillag, az óhajcsillag. Nagyon szeretnénk valamit az életünkbe, és bizonyos áldozathozatalok révén meg is kaphatjuk. Ezek az illusztrációk noha taróról taróra eltérőek. Témájukat illetően, tartalmukat illetően meg kell, hogy egyezzenek. És hát a taró festés, a taró elképzelése nagyon gyakran olyan tarók születnek, amelyeknek a témáját valaki, egy író meghatározza, és egy másik, egy festő megfesti. Meg lehet válogatni a megfelelő jelentéshez a megfelelő mesét, és azt lehet ábrázolni. Kik festenek tarót általában? A reneszánszban olyan nagy festők, mint Bembo, mint Leonardo da Vinci, mint Mantegna, aztán Salvador Dali napjainkban megfestette a maga taróját, ami nagyon híres, a Dali tarót. Lényegében minden stílusban lehet tarót festeni. Én a magam taróját, mivel Perzsiában, a mai Iránban születtem, a perzsa miniatúra festészet stílusába festettem meg, ahol egy szál macskaszőrrel készítik el a festményt. Ez egy jóga volt, minden egyes ilyen ábrának a létrehozása egy meditációs jóga volt. A taróval való foglalkozás lehet mindenkié, de feltéve, mivel ez egy művészet, hogyha művészi alázattal közelítünk. Mert nem lehet neki menni a tarónak, ugyanis akkor semmit nem mond. Tehát egy bizonyos felkészültségre van szükség, és ezt kell, hogy kövesse egy beavatottság a taróba. A tarónak meg kell, hogy legyen a szertartása, ugyanis hordereje van. Ezért szokás például gyertyát gyújtani, vagy füstölőt, amikor az ember tarózik, ugyanis
A Bibliában írva vagyon, hogy Isten nevét ne vedd a szádra, annélkül, hogy tüzet ne gyújtanál. Hermész könyve, a taró, az embereket arra készteti, hogy elgondolkozzanak a saját sorsukon. Mai nyelven ezt arra fordíthatnánk le, hogy ugye Mici Mackó egy olyan mackó, aki saját magáról szeret mesét hallani. Hát igen, az ember is egy olyan mackó, és a taró nekünk, embereknek, mi rólunk magunkról mesél, úgyhogy jobban megismerjük magunkat.